Hello mindenkinek! Néhány tény. Tájföld kétszer akkora, mint Wyoming. Lakossága 63 millió fő. De inkább beszéljünk Sturól. Sokat nem mondhatok, mert megígértem, hogy hallgatok. De annyit azért igen, nem most házasodik először. Pár éve Las Vegasban elvett egy prostit. Jó van, szép beszéd volt, de most már ülj le. Todd Phillips filmje. Csak iszunk egy sört. Menj csak, de tudod mit? Vigyétek el a kisöcsémet is. Ez nagyszerű ötlet, jöjjön ő is. Na jó, egy sör. Csak összejött. De még hogy? Mi a fene? Meg vagy nyírva. Ó, nem, fent. Ez rossz jel. Gyere, kelj fel, van egy kis Hol vagyunk? Meg fogsz ijedni, de csak nyugalom. Már megint a fogam. Ez egy igazi tetkó! Ellen szórakozol, be akarsz ugratni? Nem csináltam semmit. Jézusom! Ez meg mi? Csak egy majom. Megint ők. Merre vagytok? Nem tudom, valami városban. Teri ott van. Reggel óta keresik. Nem hiszem el, hogy megint kezdődik. Laura öccse is eltűnt. Nem mehetünk haza nélküle. Na, így kell bulizni. Békés legény búcsút akartam. Csó! Mit keresel te itt? Állandó tartozék. Tutira királybuli volt, skacok. Hagyd abba! Biztosan maradt valami nyom. Csing mely kolostor. Kizárt, hogy itt jártunk. Mi ez, valami étterem? Hol a fenében vagytok? Talán bankokban. Nyomor és pompa! Húzd azt a majmot! Te nagyon erős! Vigyázz! Akadály! Jézusom! Mi ez az egész? Másnaposok 2. És kacok, nézzétek! Ellen, hagyd abba. Egy bögyörővel játszó majom minden nyelven vicces! Hamarosan a mozikban.